Szeretettel köszöntöm a Házügyvitel Podcast nézőit és hallgatóit. Mai vendégem ismét dr. Poprádi Péter, ügyvéd. Szervusz Péter! Szervusz Szilvi, én is üdvözlöm a hallgatókat, nézőket. A mai adásunkban az alapító okiratokról lesz szó, az SMS módosításnak a szabályáról, és arról, hogy a társasházban kompletten milyen szabályozásra van szükség, és milyen szabályzatokkal kell rendelkezni, és egy picit érinteni fogjuk az elektronikus kommunikáció szabályait is, hogy azt hogyan lehet bevezetni megfelelően egy társasházba, hogy az adatvédelemnek és a társasházi törvény új módosításának is megfeleljen, és szinkronban legyen a többi szabályzattal. Az első kérdésem az, hogy az alapító okirat kapcsán, hogy mi az a legnagyobb hiba, amit el szoktak követni egy új társasház alapításánál, ami az alapító okirat megfogalmazását, annak tartalmát illeti. Nekem az a véleményem, hogy a legsűrűbben tapasztalt hiba az az, hogy az alapítókiratban próbálnak mindent belezsúfolni az alapítók, a tulajdonosok. Gondolok itt arra, hogy az alapítókirat kötelező tartalmi elemein kívül, ami az ingatlan nyilvántartási bejegyzéshez szükséges, azon túlmenően a szervezetükre és működésükre vonatkozó szabályokat is megpróbálják ebbe az okiratba belezsúfolni. Ennek több vetülete van, és több hiba lehetőséget hordoz magába. Az első és legfontosabb az, hogy az alapítókiratot, ugye főszabály szerint, a törvényben megfogalmazott főszabály szerint tulajdonostársak egyhangú támogatása mellett lehet módosítani, míg a szervezeti és működési szabályzatot azt az összes tulajdoni hányad szerinti egyszerű többséggel tudjuk módosítani, tehát egy nehezebb és egy jobban bebetonozott okiratból kellene esetleg az idő múlásával fellépő változtatási igényeket átvezetnünk, ez sok esetben nehézségekbe ütközik. Én mindig arra hívom fel a figyelmet, hogy az alapítókiratban lehetőség szerint azokat a rendelkezéseket rögzítsük túl azon, ami a törvény szerint kötelező, amelyről már most tudjuk azt, hogy olyan szintre kívánjuk emelni azáltal, hogy ebben az okiratban rögzítjük, hogy azt a jövőben adott esetben meg se tudjuk változtatni. Például mondjuk olyan közös területek kizárólagos használatát szeretnénk már most rendezni, ami a jövőben is egy állandóságot fog jelenteni. Készüljünk arra, hogy főleg egy több lakásos vagy ingatlanból álló társasháznál, de akár egy néhány lakásból álló társasháznál is jelentős nehézséget okoz, ha egyáltalán lehetséges valamennyi tulajdonost rávenni az alapítókirat módosítására. Én azt gondolom, hogy ez a legnagyobb hiba, és ez a legnagyobb probléma ezekkel a házakkal, és csak nagyon röviden, és nem akarok benne azért ennél mélyebben elmélyülni, a bírói gyakorlat is változó e tekintetben. Korábban az irányadó kúriai precedensképes ítéleteken keresztül megismert gyakorlat az volt, hogy az alapító okiratba foglalt rendelkezések, még akkor is, hogyha az SMS-ben más rendelkezések vannak, azok az erősebbek, azokat csak 100%-kal lehet módosítani, hiszen úgy gondolja a jogalkalmazó, a bíróság, hogy a tulajdonosoknak az volt a céljuk azzal, hogy az alapítókiratba emeljék, hogy ezt utána csak együttesen tudják megváltoztatni. Ebben az évben megjelent egy új kúriai döntés, ami ezen én úgy látom, hogy próbál lazítani, igazából a építtető által épített és megalapított társasház alapító okiratába rögzített szervezeti és működési szabályzati rendelkezéseket mondta ki azt, hogy ezeket már pedig SMS-ben kell rendezni, annak érdekében, hogy elkerülhető legyen az, hogy egy egyedüli alapító később ráerőltesse az ő szándékát, akaratát, szavazati szabályait, költségviselés, közös képviselő megválasztására vonatkozó szabályait a többi későbbi tulajdonosra. Ugye gondolom a közös képviselők, de akár a tulajdonosok is találkoztak, főleg újépítős ingatlanoknál olyan szituációval, hogy 10 évre előre meg volt választva egy közös képviselő, és az a közös képviselő azonnan kvázi mozdíthatatlan volt mondjuk 10 éven keresztül. Én úgy látom, hogy ebbe az irányba tendál most a gyakorlat, ez egy nagyon friss bírósági döntés,
hogy ez megváltoztatja azt az alaptézist, hogy az alapítóba csak a úgynevezett dologi ingatlan nyilvántartást érintő kérdések, míg az SMS-be csak a szervezet működési szabályzat kérdésé lehetnek, vagy van ezek között átjárás, ez még időkérdése. Igen, én is találkoztam olyan esettel, hogy az építtető megtartott 28%-ot, és az alapító okiratba próbálta bebetonozni azt, hogy 4/5-ös többséggel lehet csak közös képviselőt váltani. Úgyhogy ez nem volt egy egyszerű menet, mire megszabadultak a közös képviselőtől az új tulajdonosi közösség. Igen. És elképzelhető, hogy az az egyik oka és forrása ennek, hogy ugye a hatlakásos, hogy mindent az alapítóba próbálnak begyömöszölni, hogy a hatlakásos társasházaknál nem kötelező SMS, hiszen ők működhetnek a PTK szerinti közös tulajdon elve alapján, igaz? Igen, tehát ugye a törvény lehetőséget ad arra, hogy a legfeljebb hatlakásos társasházak azok a főszabály a működésükre a PTK, de hogy ehelyett a társasházi törvényre vonatkozó szabályokat rendeljék magukra nézve kötelezően alkalmazandónak. Az a helyzet, hogy azt kell, hogy mondjam, ez egy nagyon mély erdő, nagyon sok olyat tapasztalok, hogy 6 lakásos társasház, de akár 2 vagy 3 lakásos társasház alapító okiratot készítenek, benyújtják a földhivatalba. De abba az alapító okiratba szépen belerakják a társasházi törvény szerinti intézményeket, közös képviselő, közgyűlés, csak 2-t említek ezek közül, amely, mivel ehhez az áttéréshez nem kell egy formális határozat, hanem a gyakorlat szerint a ráutaló magatartással is történt, már a társasházakról szóló törvény hatálya alá helyezték magukat ezzel a lendülettel, tehát nekik már SMS is kötelező, közös képviselő is kötelező, minden. Tehát, hogy én azt gondolom, hogy érdemes megfontolni ebből az aspektusból is, hogy akár nem is tudják ezek a tulajdonosok, hogy ezzel a magatartásukkal a társasházi törvény szerint fognak a jövőben működni. Érdemes ezt átgondolni, hogy valóban egy 2 lakásos vagy egy 3 lakásos társasház akar-e olyan szabályok szerint működni, mint egy 60 lakásos társasház. Ezeknek mind az alapító okirat megszerkesztésénél már jelentősége van, ezért érdemes annak a tartalmával foglalkozni. Ugyanakkor ennek a másik oldala, hogyha nem tesznek bele szervezeti működési szabályzatra vonatkozó rendelkezéseket az alapító okiratba, tehát közös képviselő közgyűlés, akkor egyébként nincs más olyan szabályzat, amiben ezt tudnák rendezni, esetleg tulajdonosi döntésekkel tudják ezt irányítani, de én azt gondolom, hogy az ilyen alacsony létszámú társasháznál igenis azokat a szabályokat, amiket együtt hoztak és együtt akarnak megváltoztatni, azt tegyék be az alapító okiratba. Értem. És ugye itt a jogforrások hierarchiája is arra is rámutattál, hogy az alapító az ugye erősebb, mint az SMS erősebb, mint a közgyűlési határozat, és mindent olyan szinten kell kezelni, ami az alapítóba való, azt ne akarjuk megváltoztatni egy kisebbségi közgyűlési határozattal, mert ahhoz majd kell a 100%, ami csak SMS-be való, azt ugye 51%-kal vagy 50 fölötti százalékkal már tudják majd orvosolni, módosítani, de mindent a helyén kell kezelni. Hát főleg azért, Szilvia, mert ugye amikor ezt górcső alá vesszük a bíróságon adott esetben, hogy érvényes vagy érvénytelen az a közgyűlési határozat, akkor a társasházakról szóló törvény érvénytelenségi jogként lehetőséget ad arra, hogy a határozat az alapító okiratba, vagy a szervezeti működési szabályzatba ütközik. Tehát hozunk egy határozatot, ami úgy gondoljuk, hogy az a határozat rendez egy élethelyzetet, de az egy rossz alapító okirati rendelkezésbe, vagy egy rossz SMS rendelkezésbe ütközik, akkor már is adódik az a helyzet, hogy ezen a jogcímen érvénytelenség megállapítására kerülhet sor. Igen, így van. Amikor én a társasház kezeléssel elkezdtem foglalkozni, akkor ha például olyan dolgot szerettek volna változtatni a tulajdonosok, aminek a helye az SMS-ben van, vagy beemelni valamilyen új dolgot az SMS-be, akkor hoztak egy közgyűlési határozatot, meg volt a több mint 50% feletti támogatottsága annak a határozatnak, és én közös képviselőként arról írtam egy jegyzőkönyv kivonatot, bevittem a földhivatalba, és ott kértem, hogy a társasház irataihoz legyenek szívesek ezt iktatni, és kaptam rá földhivatali érkeztetési pecsétet.
Ennek nem volt határideje, ha 23. napon kocogtam be vele, akkor is nagy örömmel lefűzte az ügyintéző, viszont most már ez szigorodott, és be kell nyújtani az SMS módosító közgyűlési határozat keletkezésétől számított 15 napon belül, ráadásul jogi képviselővel. Kérlek, mondd el a nézőinknek azt, hogy mi ennek a pontos folyamata, és mi a jelentősége, hogy ez meg is történjen. Igen. Hát sok minden változott az ingatlan nyilvántartási törvények módosításával. Talán emlékeznek azok a nézők, hallgatók, akik korábbi podcast adásainkat hallgatták, amikor a közös képviselő tisztség keletkezésének tényének bejegyzéséről értekeztünk. Ez egy akkor nagyon aktuális műsor volt, és azóta sok víz lefolyt a Dunán, de úgy látjuk, hogy helyel közel szinte minden beigazolódott, amire számítottunk, vagy amit gondoltunk, tehát nagyon nem lőttünk akkor félre, inkább így mondom. Most már ugye az a helyzet, hogy ténybejegyzés vagy jogbejegyzést kell kérnünk ahhoz, hogy valami az ingatlan tulajdoni lapján meg tudjon jelenni. Az INTV, tehát az ingatlan nyilvántartási törvény és annak végrehajtási rendelete az SMS benyújtását tényként kezeli, tehát bejegyezhető tényként, és mint ilyen tény csak úgy, mint a közös képviselői tisztség keletkezésének ténye, valamint a beszámoló benyújtásának a ténye. Ez ingatlan nyilvántartási eljárásban a jogi képviselet mellett működik, és a közgyűlési határozatot, magát az SMS-t, illetve a társasház részéről egy ténybejegyzéshez szükséges okiratot, egy engedélyt ügyvéd által eljegyzett alakisággal kell benyújtani, és akkor ez így történik. Ugyanúgy intézzük ezt, mint a közös képviselői regisztrációt, köznyelvi nevén nevezve, be kell nyújtanunk a földhivatalba, és akkor a földhivataltól kapunk egy határozatot, hogy a ilyen társasház törzslapján bejegyezték, hogy ekkor be lett nyújtva az SMS, 15 nap a benyújtási határidő a THT szerint. Hát különösebb szankciója talán nincsen, elvileg az ingatlan nyilvántartási hatóság az megkérdezheti, hogy miért ekkor, vagy miért késve nyújtottuk be, és bírságolási jogköre is van, hogyha késve nyújtunk be valamit. Előre bocsátom, soha nem tapasztaltam azt, hogy SMS benyújtásoknál, késedelmes benyújtásoknál valaha bírságot alkalmazott volna a földhivatal. Jellemzően ezt az ügyvédek felé az ingatlanadásvételi szerződések benyújtására szokták a forgalom, tehát az ingatlan forgalom biztonsága érdekében elővetíteni. Minden esetre én azt mondom, hogy próbáljunk meg jogszabálykövetőek lenni, nyújtsuk ezt be 15 napon belül. Most már ezt egyébként a jogi képviselő elektronikusan is be fogja tudni nyújtani, tehát az sincsen, hogy jaj, el kell mennem, sorban kell állnom, és be kell nyújtanom a földhivatalba, tehát elektronikus okirattá alakítja. És amit ebben szeretnék elmondani, hogy én azt támogatom, hogyha egységes szerkezetű az SMS, amit benyújtunk, ha módosítunk rajta 3 mondatot, akkor ne az SMS módosítás, vagy azt a határozatot nyújtsuk be, írjuk át szépen az SMS-t úgy, hogy mondjuk dölten megjelöljük a módosított részeket, odaírjuk, hogy ez a mai napon változtatásokkal egységes szerkezetben készül. Ugye, hogy miért, hogy a vevő új tulajdonos megkap egy SMS-t, akkor ne szemelvényeket kapjon módosításokban, hanem egy egységes szerkezetű SMS. Alapítókiratnál ugyanez a véleményem, de azt gondolom, hogy ez mindenkinek az érdeke. Könnyebb az értelmezhetősége valóban a dokumentumnak, ha lehet, hogy valaki a 33. oldalig nem olvassa el, ami a utolsó módosítás, hogy az a 17. oldalon valamit módosított. Igen. És ami ugye nagyon fontos, és amire még kérdeztél, de nem válaszoltam, hogy a földhivatali benyújtással fogja a hatályát kifejteni az SMS, tehát erre komoly bírósági gyakorlat van. Több perben fordult elő, hogy meghozott, megszavazott, de fiókban lapuló SMS-ek konkurálnak egymással, és a bíróság azt az SMS-t tekintette hatályosnak és fogadta el, ami be is lett nyújtva a földhivatalba.
Igen, a rövidtávú lakáskiadásnak a szabályozását ugye a társasházakhoz rendelte némely kerület, és azt mondta, hogy ha az SMS-ben megtiltják, akkor nem adnak ki engedélyt, és kérték, hogy mellékeljék a kérelemhez az SMS-t is. Na most melyik SMS-t, ugye? A fiókban lapulót, ami nem lett leadva, és a tulajdonosi közösség kifejezte, hogy mondjuk nem szeretne ilyet, vagy kifejezte, hogy szeretne ilyet, vagy a régit. És Hát ez itt gondoljunk felveti abba majd a bele, közös és ez képviselő. azért nagyon jó, amit mondasz, Szilvia, mert jön egy új tulajdonos, egy vevő, aki mondjuk azt a gondossági kört nem futja meg, hogy az eladóval együtt, az eladó meghatalmazásával felkeresse a közös képviselőt, hanem lekér egy tulajdoni lapot. Látja, hogy van benyújtva egy SMS. Ó, szuper! Megkeresem, hogy tiltják-e benne az Airbnb-t. Az egy régi SMS, ami be van nyújtva, azóta volt még 2 másik, ami nem lett benyújtva. Nem tiltják az Airbnb-t. Megveszi az ingatlant, átalakítja, elkezd Airbnb-zni, és utána elé tesznek egy SMS, hogy már pedig neked nem szabad Airbnb-zni, mert itt van egy tavalyi szervezeti működési szabályzat. Hát abból elég komoly per, és én azt gondolom, hogy elég kecsegtető nyerési esélyei lennének az Airbnb-s tulajdonosnak, holott az egész méregfogát egy SMS benyújtással ki lehetett volna húzni. Tehát akkor ne akarjunk ezen spórolni, ha a tulajdonosi közösség akár egyetlen részt is szeretne az SMS-ben módosítani, akkor azt bizony be kell nyújtani megfelelő formai keretek között. Igen. Így van? Igen. A másik, ami gyakran felbukkan, hogy az SMS az még nem szabályozza azt, ugye ez új lehetőség, hogy elektronikusan lehet kommunikálni a tulajdonosokkal, a tulajdonosi közösséggel, sőt, kifejezetten leírja, hogy kézbesítésnek az minősül, hogyha mindenki megkapja a postaládájába azt a levelet mondjuk, vagy közgyűlési meghívót, vagy értesítőt, akármiről. És ugye szeretnénk egyre több helyen a közös képviselők az elektronikus kommunikációt nem csak a költségtakarékosság, hanem az időtakarékosság miatt is bevezetni, és ennek a módjáról is beszélgessünk egy kicsit, hogy hogyan lesz ez szabályos. Hát ugye a társasházi törvény 2025. január 1-én módosult, és lehetővé teszi azt, hogy a meghívó írásban megküldöttnek minősüljön akkor is, hogyha azt elektronikus levélben küldi meg a közös képviselő a tulajdonostársaknak. Hát ez sok kérdést felvet, amire majd a gyakorlat fog választ adni. Az egyik ilyen kérdés az az, hogy mi van akkor, hogyha van egy ezzel konkuráló SMS szabály, ami azt mondja, hogy már pedig úgy kell a meghívót megküldeni, hogy be kell dobni a postaládába. Vagy meg kell küldeni ajánlata. Én értem, hogy a jogszabály azt mondja, hogy kézbesítettnek minősül, ha az elektronikus címre küldték, de ugye visszautalok a 2,5 perccel ezelőtt mondott felvetésemre, hogy van egy önálló érvénytelenségi ok arról, hogy SMS-be ütközik a határozat. Én értem, hogy a jogszabály erre lehetőséget ad, de attól még az SMS-be fog ütközni. Ezért hát majd ez a bírói mérlegeléseknek a dolga, a feladata lesz, hogy ezt kiegyenesítse. Én azt gondolom, hogy amit lehet, meg tudunk tenni annak érdekében, hogy ne a bíróságon legyen ez a kérdés eldöntve. Célszerűnek tartom azt, hogy időről időre az a törvényi változások az SMS-t lekövesse ezeket, és átvezetésre kerüljön. Ezzel azért bizonytalansági helyzeteket lehet elkerülni. Ugye ez az egyik probléma. A másik meg ugye, Szilvia, szerintem te szoktál ezzel találkozni, hogy próbálnátok ezt alkalmazni, a tulajdonos szeretné, és akkor hogy kerül erre sor, hogy elektronikus e-mail címekről leveleztek? Nekünk ugye minden társasházban van már adatkezelési szabályzatunk, és ahhoz vannak különböző felhasználókkal kötendő megállapodás, hogy használhatjuk az adataikat. Külön lap van a tulajdonosnak, külön a bérlőnek, külön a meghatalmazottnak. Rajta van, hogy az meddig érvényes esetleg, és ezeket a lapokat én az idei évben vezettem be, hogy amikor bejön egy új tulajdonos egy társaságba, ugye amikor nullás igazolást kér valaki, akkor már gyanús, hogy itt lakáseladás lesz. És amikor az új tulajdonos jelentkezik, akkor ugye kérünk egy földhivatali bejegyzésről
egy igazolást, hogy az ügyvéd azt benyújtotta, az alapján felvesszük az adatait, és megkérjük, hogy jöjjön be hozzánk az adatkezeléshez hozzájáruló nyilatkozatot aláírni. Mert hogy mi ezt eddig még papír alapon kértük, és tőle tanultam, hogy már DAP-pal is elfogadhatnám, Igen. de ezt még nem kérte tőlünk senki, de jelentem innentől kezdve, akkor már elektronikus DAP-os aláírással is el fogjuk fogadni az adatkezeléshez hozzájáruló nyilatkozatot, ugyanis az, hogy valaki nekem telefonba bemondja, hogy ő az új tulajdonos, egy szimpatikus női vagy férfi hang, és azt mondja, hogy ez az ő e-mail címe, és küldött egy levelet, hát ez nem elég. Tehát egy okiratra van szükség, itt van nálunk 2 tanú, látjuk, hogy ő írta alá. És amellett, hogy ezt az adatkezelését kitöltetem vele, meg szoktam ragadni egyébként az alkalmat, hogy átadjam neki ugye az SMS-t, amiben benne van a házirend, a tűzvédelmi házirendet aláíratom, hogy átvette, és a legújabb az az, hogy az alaprajzot lefénymásolom neki, hogy nem csak a saját szintjét, hanem az alatta fölötte lévő érintett szintet, tehát legalább 3 szintrajzot fog kapni, ami a földhivatalból kikért ténylegesen érvényes rajzok, azért, hogy megismerje a saját ingatlanát a többi környező ingatlan tekintetében. Tehát a strangokat, hol vannak vizes helységek, egy átalakításhoz úgy álljon már hozzá, hogy lássa, és az szabályszerű legyen, és ne a következő 1,5 évet azzal töltsük, hogy egymásnak dühös leveleket írunk, hogy szabálytalan átalakításba kezdett, és birtokvédelem, és per, és egyéb módon kell majd visszaalakítani nagyon költséges módon. Tehát ezzel igyekszem ezeket megelőzni. Én azt gondolom, hogy ez egy exkluzív, all-inclusive csomag, amit Szilvia adsz a tulajdonosoknak. Egyrésztről nagyon örvendetes, hogy a tulajdonos gyakorlatilag mindazon közhiteles nyilvántartásban felelhető vagy fel nem lehető, de a társasházi közös tulajdon más külön tulajdonnak az ő külön tulajdonára vonatkoztatott műszaki, jogi helyzetével tisztába kerül. Egyrésztről ezzel könnyíted a tulajdonosnak a helyzetét, másrésztről pedig, mivel ő ezzel szembesül, tudomása van róla, elkerülöd azt az utólag fellépő aggályt, hogy nem tudtam, nem mondták, így mondták, úgy mondták, amúgy mondták, nem férek hozzá, és megcsináltam, szétvertem 3 szobát és 4 különböző vizes blokkot alakítottam ki, mert nem találtam a strangokat, dehogy nem. Tisztelt Uram, hát a Szilvia átadta önnek nem tudom min van ez rajta, a gépészeti terveken, vagy min van ez rajta, nem tudom, de hogy akkor ezzel neki tudomása van. Visszakanyarodva csak egy pillanatra, hogy én nagyon örülök annak, hogy itt igazolt e-mail címekről lehet kommunikációt folytatni, csak ugye az első lépés az mi? Kapok egy e-mailt a Józsi bácsi 23@freemail.hu-ról, hogy üdvözlöm, tisztelt közös képviselő asszony, én vagyok a 2.1-nek az új tulajdonosa, innentől kezdve ez az e-mail cím, kérem ide megküldeni. És akkor mi történik? Tehát a közös képviselő akkor így azt mondja, hogy jó, oké, azt mondja a törvény, hogy elektronikus e-mail címét bejelentette, oda küldök oda, aztán érkezik a Mari 1-2-3-ról ez, hogy elnézést, én kaphatnék tájékoztatást, mert én vagyok a tulajdonos. Tehát, hogy ez nonsens. Tehát kell egy kezdő olyan lépés, ahol azonosítja megítélésem szerint a közös képviselő a tulajdonost, ez lehet személyesen, most már talán DAP-pal aláírt ilyen adatbekérővel, adatkezeléssel, adatvédelmi szabályzat ismeretével, és akkor onnantól kezdve az felviszi azt az e-mail címet abba a felhő alapú, vagy bármilyen más rendszerben, amit ő használ, és akkor tudja, hogy elő tudja mutatni azt a papírt, hogy én ez alapján ide küldöm a meghívót, a beszámolót, a nem tudom én mit. Nagyon sokszor ugye a tulajdonosváltásnál esetleg felveszi velünk valaki a közös képviselettel a kapcsolatot, és kiderül, hogy amikor elkérem a földhivatali bejegyzésről az okiratot, akkor kiderül, hogy nem ő a tulajdonos, vagy nem csak ő a tulajdonos, mert mondjuk... Vagy haszonélvező, vagy ő a haszonélvező. Lehet, hogy csak haszonélvező, így van, vagy férj és feleség 50-50%-ban, vagy megveszi a szülő a gyereknek a nevére, és a szülő lesz onnantól kezdve a kapcsolattartó, akkor az egyik dokumentumot vele töltetem ki, a gyerekkel meg a másikat, mert ő meg tulajdonos, és magyarázom, hogy
én el fogom küldeni, ha ő meghatalmazott, de mivel a gyereke nevére vette, ezért kell egy meghatalmazás, ami kiegészíti azt, hogy ő kaphasson információkat. Igen. Jó, köszönöm szépen, hogy ezzel kapcsolatban is itt a szabályos működést terelgetjük, és segíted a kollégáimat. A szabályzatokhoz visszatérve, ugye a házirendről beszéltünk már, ami az SMS-nek a része, hogy azt azért érdemes aktualizálni, tehát hogy nem láttam még olyan házirendet, amihez ne kellett volna hozzányúlni az idők során, ahogy cserélődnek a tulajdonosok, és változnak az igények az épület használatával kapcsolatban, akár csak a klímák telepítése, vagy bármi más, hogy a felújítások szervezésével kapcsolatban bejönnek az igények. Úgyhogy ezeket a szabályzatokat egyrészt a jogszabályváltozások miatt is, ami behozta a GDPR-t az életünkbe, de sok olyan szabályzat volt, amit kellett volna vezetni, és az átvett házaknál nem látom, hogy ezek meglennének. Villamosbiztonsági felülvizsgálatra gondolok, a tűzvédelmi szabályzat elavult, nem tartják karban azokat a berendezéseket. Beszéljünk ezekről, hogy mi a kockázata annak, hogyha a szabályzatok nincsenek rendben egy társasházban. Én azt gondolom, hogy általánosan van kockázat, tehát nem tudok egy szabályzatot kiemelni, hogy ha ez elavult, akkor mi a helyzet, ha az elavult, akkor mi a helyzet. Alapvetően van egy társasházi szituáció, akár mondjuk gépészeti, tűzvédelmi, érintésvédelmi, vagy számviteli, adatvédelmi, amelynek a szabályzatok nem felelnek meg, és akkor a szabályzatok a jogszabályoknak se felelnek meg, és történik valami, történik egy esemény, kellene, hogy legyen szabályzat, ami alapján ezt tudjuk kezelni, de az a szabályzat nincs, akkor fel fog merülni annak a kérdése, hogy ki a hibás, ki tehet erről, építhetette oda olyan épületberendezést, vagy áramfejlesztést, vagy bármit, amit egyébként a szabályzat tilthatott volna, vagy engedhetett volna. Kártérítési vonulatok merülnek fel, birtokvédelmi vonulatok merülnek fel. Én azt gondolom, hogy nem lehet előre látni minden egyes szabályzatnál azt, hogy milyen kockázatokkal jár annak a hiánya, vagy az elavultsága. Azért az adatvédelmi szabályzatnál a GDPR-ról, ha már hallottunk, ott nagyon komoly bírságok repkednek így a jogszabályi környezetben. Nem azt mondtam, hogy a levegőbe, de lehetőség azért megvan komoly bírságolásra. Ezeket én azt gondolom, hogy mindenféleképpen aktuálisan kell tartani és kezelni, mert nem tudjuk előre látni az összes szituációt, amit ezek hiánya tud eredményezni, de nyilvánvalóan súlyos következményekkel is járhat. Igen, a napokban fog megjelenni egy cikk az ingatlan.com tudástárban, ahova néha felkérnek, hogy ilyen társasházi témában írjunk egy-egy cikket, és ott pont a tűzvédelmi szabályzatnak a megújítása lesz, hiszen változik a környezet, ezek az elektromos kerékpárok és a rollerek, ahogy bejönnek az életünkbe, ezeknek a töltési szabályozása egyre több helyen igény lesz, és erről szól egyébként ez a cikk is. Sajnos tudok olyan társasházról, ahol nem volt villamosbiztonsági felülvizsgálat, a tűzvédelmi rendszereket egyáltalán nem foglalkoztak vele a ház megépítése óta, tehát 8 éve nem volt semmilyen felülvizsgálat, és amikor történt egy elektromos tűzeset, akkor nem csak a érintett lakás, hanem az alatta lévő lakások az oltóvíz miatt is rendkívül nagy károsodást szenvedtek. Ugye ez a kormos oltóvíz mindent eláraszt, és az embernek megsemmisíti az életét. És a biztosító kivonta magát, mert azt mondta, hogy a rendszerek nem voltak karbantartva, és így a kockázatviselésből ő mentesül, hiszen nem tette meg az üzemeltető a szükséges intézkedéseket. Hát erről beszélek. Ez egy nagyon jó példa volt. A károkozás, és ugye a biztosítói helytállásnak a hiánya. Igen, hát a biztosítók azért szeretik a kötvényekben, meg az üzletszabályzatukban körüljárni azokat a lehetőségeket, hogy ne kelljen fizetniük.
És valóban, hogyha a társaság nem tesz eleget a karbantartási kötelezettségének. Ugye nyilván neked nem kell bemutatni azt a biztosítók által előszeretettel hangoztatott frázist, hogy egy kárra csak egyszer fizetünk, ugye? Tehát, hogyha egyszer beázik valami, akkor lehet, hogy rossz a fölötte lévő födém rétegrend, de ha másodszor beázik, ugyanattól nem fognak annyiszor fizetni, ahányszor beázik, hanem azt fogják mondani, jó, hát egyszer fizettem, ennyi volt, tessék kijavítani. Az a javításra lett ugye az a térítés, és azt számlával igazolni kell, hogy megtörtént, és jött egy villámkár, vagy egy teljesen új esemény miatt lett esetleg beázás. Vannak még szabályzatok, hogy amikor átveszünk egy társasházat, akkor a meglévő folyamatokat ideális esetben folytatjuk. De van, amikor nem vesztük észre, illetve hogy észre kell vennünk, hogy valamilyen berendezések, például itt a tűzvédelemennél a érintett háznál, ahol a tűzeset volt, hogyha átvette egy közös képviselet, akkor nem vette észre, hogy ez nem volt eddig, és hiányzott, és kellett volna ilyen felülvizsgálatokat rendelnie. De egyébként azon kívül, hogy a berendezéseket megnézzük, és a jogszabályokat ismerjük, hogy milyen felülvizsgálatok szükségesek, még ugye a társasház működéséhez van egy alapvetés, a pénzkezelési szabályzat. 10-ből 10 helyen hiányzik. Hát igen, számviteli politika, számviteli jogszabályoknak való megfeleltetés. Igen, hát kezd már úgy tűnni, mintha egy társasházat nehezebb lenne üzemeltetni, mint mondjuk egy atomlétesítményt, vagy egy katonai létesítményt. Igen, ezt én is tapasztalom, tehát azért sorolhatjuk itt a szabályzatokat hosszasan. Igen, tehát eleve a számviteli politika, hogy tudjuk azt, hogy a társasházat hogyan könyveljük, milyen beszámolókészítési kötelezettségünk van, milyen pénzkezelési szabályzatunk van. Én azt gondolom, hogy a társasházkezelő, pláne hogyha egy megfelelő kompetenciával rendelkező könyvelővel is fel van vértezve, akkor ezekre azért tud reagálni és tud választ adni. Nem egy elhanyagolható kérdés, hogy hogyan és mi történik a társasház pénzével, úgyhogy ennek is komoly jelentősége van. Az ügyvédi irodátok tud ezekben az általános szabályzatokban segíteni ezeknek a megalkotásában? Valamelyikben tudunk, nyilván érintésvédelmi szabályzatot, meg pénzkezelési szabályzatot sem feltétlenül azt nem vállalkozunk rá, de azok, amik jogi jellegűek, igen, és az SMS részét szokták képezni, azokat természetesen azokban tudunk közreműködni. Elmondod esetleg nekünk, hogy mondjuk egy SMS módosítás, az hogy történik, hogyha a ti ügyvédi irodátokhoz fordulnak? Mi a gyakorlat? Mit kell a közös képviselőnek tennie a folyamatban? Igen. A tulajdonosi közösségnek mi a szerepe, igen, és az ügyvédi iroda milyen segítséget nyújt? Igen, első körben azt szoktuk feltérképezni, és ez igazából inkább egy ügyfélbarát megközelítés a részünkről, hogy tudjuk-e módosítani azt az SMS-t, vagy egy kompletten újat kell írni. Általában régebbi házaknál az a tapasztalat, hogy teljesen újat kell írni, de megtesszük azt, hogy megnézzük az SMS-t, hogy tudunk-e azzal az anyaggal bármit kezdeni. Nem akarunk ráerőltetni senkire teljesen új SMS-eket, csak akkor, hogyha feltétlenül szükséges. Hozzáteszem, hogy előfordulhat az, hogy mégis módosítást kérnek, de az több időt vesz igénybe, mint egy új SMS-nek a megalkotása. Főleg, amikor azt olvasom a régi SMS-ekben, de alapítókiratokban is, amit ugye 100%-kal tudunk megváltoztatni, hogy a tulajdonosok kötelezik magukat a Magyar Népköztársaság szocialista együttélés szabályainak mindenkori betartására. Hát olyankor azért javasoljuk, hogy ezt a részt próbáljuk módosítani, bár az alapítónál, ha 100% kell hozzá, akkor nehéz ezzel mit kezdeni, de ez most egy másik téma. Megnézzük strukturálisan az SMS-t, megnézzük azt, hogy ez mennyire felel meg a jogszabályoknak, és akkor javaslatot teszünk, hogy módosítsuk, vagy újat írjunk. És itt ezután lép be a közös képviselő és a tulajdonosok igénye, ugyanis minden társasháznak vannak olyan egyedi paraméterei, amiket az SMS-nél figyelembe veszünk. Tehát szokták ezt mondani, hogy out of the box SMS, hogy kiveszek egyet a mintából, és akkor azt odaadom.
Ez nem járható út, mert egy körfolyosós háznál, egy liftes háznál, egy lift nélküli háznál, egy lapostetős háznál, házközponti fűtéses háznál, távfűtéses háznál, nem Külön tudom. gazdálkodó épületeknél honnan tudná az ügyvéd? Tehát a közös Így van, képviselő nem úszhatja meg azt a részt, így van, ezeket ő dolgozza bele az SMS-be, így és van. az ügyvéd majd utána kicsiszolja. Igen, De tehát az, hogy külön muníció, gazdálkodik 5 épület, az tehát muníciót, én úgy szoktam mondani, hogy muníciót, tartalmi muníciót, azt a közösségtől várunk, nem gyakori, és sőt, igazából nem fordul elő, hogy kimenjünk egy társasházba, és körülnézzünk, hogy mi van ott a háznál, mert az ügyvédnek nem ez a feladata. Mi megkapjuk az adatokat, hány lépcsőház van, hány kamera van, hány bejárati kapu van, sorompó, mélygarázs, garázsszabályzat, és akkor mi nyilván tudunk javaslatokat tenni, meghallgatjuk az igényeket, javaslatokat tudunk tenni. Utána elkészül egy tervezet, és azt a tervezetet átküldjük a közös képviselőnek, aki kérünk arra, hogy vonja be a tulajdonos társakat, de legalább a számvizsgálóbizottságot, vagy azokat a tulajdonos társakból álló csoportot, akik a kapcsolatot a közös képviselő és a közösség között még egy láncszemmel tudják tartani. Én egyébként annak örülök, hogyha a teljes tulajdonosi közösség megkapja, tegyék meg az észrevételeiket, ha vannak, mert utána ugye mi történik? Történik egy közgyűlés vagy egy írásbeli szavazás, és hát én már azt szeretem, hogyha ott már arról szavazunk, hogy igen, és minden olyan vita, vagy olyan észrevétel, érv, ellenérv, az lemegy az előkészítő fázisban. Tehát azért az elkerülendő, hogy a közgyűlésen 4,5 órán keresztül vitatkozzunk arról, amit e-mailekben is meg lehetett volna beszélni, hogy akkor szombaton hány órakor kezdődhet a fúrás, faragás, vagy kezdődjön, ne kezdődjön, a közös területen milyen hosszúságú pórázzal lehet sétáltatni a kutyát, ezek nagyon fontos dolgok, de hogy én azt gondolom, hogy ezek a mindenkinek az idejét veszik el akkor, hogy ezek személyesen, akkor kerülnek először felhozatalra. Tehát ennek van egy ilyen előkészítő fázisa, aztán megszületik a tulajdonosi döntés, így akarjuk az SMS-t ebben a formában, közgyűlési határozat, SMS, egységes szerkezet, és akkor utána mi pedig küldjük be a földhivatalba. Nekem nagyon nagy segítség volt, amikor egy 100 lakásos háznál ugye az SMS módosítást próbáltuk előkészíteni, és jöttek a tulajdonosi javaslatok, amiket hát beírtak a tulajdonosok a Google Drive-ba megosztott dokumentumhoz hozzászólásként, és az ügyvédi irodátok ellátta ezt megjegyzésekkel, hogy ez a törvény ezen paragrafusába ütközik, ezért nem alkalmazható ez ebbe. És ott alá volt támasztva, és nem a közgyűlésen folyt egy iszap birkózás, hanem előre kezelve voltak ezek, hogy ezeket a felvetéseket ezért meg azért nem lehet. Tehát nem lehet megtiltani, hogy valaki, tehát nem lehet megtiltani a felújítást, nem lehet egy hónapra megtiltani, hogy nyári szünetben ne legyen felújítás, tehát hogy ezeket különben sem ment volna át, mert a közösség nem vitte volna. Hát Szilvia, azért azt tudjuk mi, hogy tökéletes, mindenkinek igényeinek megfelelő SMS-t, azt laboratóriumi körülményekben lehet létrehozni. Valakit sérthetnek, valakinek az érdekét sérthetik ezek a szabályok. Például, amit mondtál, hogy nyáron 3 hónapig ne építkezzen valaki, hát ha ezt elfogadjuk, akkor az építkezőjét, ha nem fogadjuk el, akkor a pihenni vágyóénak az igényeit vagy érdekét fogja sérteni. Tehát 100%-ban nagyon nehéz mindenkinek megfelelni. Ez az előszűrés, ez azért hasznos, mert a közös képviselet, meg a jogi képviselet úgy konszenzusra tud jutni a tulajdonosi igények alapján egy olyan szövegezésre, amivel igyekszik a legmegfelelőbb aranyközéputas megoldást választani, és hát reméljük és bízunk abban, hogy ez a kisebbség jogos lényeges érdekei próbáját is kiállja, de valahol meg kell húzni a határt. Biztos emlékszel, Szilvia, amikor jöttek a tulajdonosi kérések, és egyszerre néztük a megosztott képernyőn az SMS szöveget, és visszatértünk, és átírtuk, és még egyszer átírtuk, és egy idő után azt mondtuk, hogy
Nem tudunk már ehhez mit hozzátenni a magunk részéről, jöjjön a tulajdonosi közösség, ők hozzák meg a döntést, és akkor igen vagy nem. Igen. Péter, nagyon szépen köszönöm. Van-e még valami, amit zárszóként ehhez a témakörhöz hozzá szeretnél fűzni? Én azt gondolom, hogy nem. Talán csak annyit, hogy azt remélem, hogy a téma mai boncolgatásával, ahogy mindig szoktuk mondani, az előrelátás. Ugye, Szilvia? Tehát, hogy foglalkozzunk ezekkel a dolgokkal előre, sokkal jobb ezt ugye előre foglalkozni vele, mint reagálni egy olyan szituációra, ami ezeknek a hiányában felmerül. Fontos, ha ezek a szabályzatok, kezeljük helyén, és a megfelelő helyen szabályozzuk azt, amit szabályozni szeretnénk, és próbáljuk meg a lehető legjobban csinálni, aztán majd a gyakorlat eldönti, hogy jól gondoljuk, vagy nem gondoljuk jól, de ha nem foglalkozunk vele, akkor utol fog minket érni előbb-utóbb ez a probléma. Péter, nagyon szépen köszönöm neked a megosztott információkat és tudást, köszönöm a házügyvitel nézőinek a figyelmet, és még egyszer visszatérve, köszönöm, hogy betegen is vállaltad a felvételt, és nem mondtad le. Igyekszünk a nézőket ellátni minél több információval, hogyha tetszett az adás, akkor keressék a korábbi adásainkat is, mert azokban is fontos társasházi információkat boncolgattunk, és bátran osszák meg. Nagyon szépen köszönjük mindenkinek. Viszontlátásra! Köszönöm én is a nézőknek és hallgatóknak, viszontlátásra!